Sziasztok, srácok! Ebben a videóban boldog új évet szeretnék kívánni. Ez nem áll úgy a rendelkezésünkre. Hát így előbb is boldog új éve. Azt 2024-ben lesz egy olyan idő, ahol egy héten 3 vagy 4-5 videó fog érkezni, de boldog új évet szeretnék kívánni. Itt a rakétákat már nagyon lövik, közben szakad az eső, ezt úgy imádom. A új évkor, az új év, igen. Hát mit mondjak mi? Én szerintem azzal között a videó között lesz hát gameplay videó, telefonról videózok, meg amúgy mutatok egy videóst, akitől fasz kapok. Így folyton csak olyan tartalmat tud csinálni, aki igen, aki hazudik. Nem tudom, ismeritek-e Szandikeut? Én mutatom. Még egyszer. A videói között olyan egy videós csinál. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a kis videót. Továbbra is boldog új évet. Meg a 2024 és szép legyen az én nevemben is, apukám nevében is boldog új évet.